Nem tudod, hogy mit fősz holnap ebédre? Uff, az tök gáz. Na jó, tudod mit? Adok egy jó tippet, és készíts egy jó tarhonyás húst. A tarhonyás hús és a pörkölt esetében én mindig a hús lepirításával kezdek, amit most felkockázok. Most pedig gyorsan felcsettintem a hagymákat. Ki tudja, ha sokat gyakorlod, lehet, hogy neked is sikerül. Látjátok, ezért szoktam mindig a húst előbb lepirítani, mert így kialakul a pörzsanyag, és majd most adjuk hozzá a finomra vágott vörös és fokhagymát. Most picit lejjebb lehet venni a hőfokot, hozzáadom a köményt, és most már nem pirítjuk, hanem csak díszteljük. Meseszerű, most pedig hozzáadom, mit is? A sűrített paradicsomot, a darált paprikakrémet, a fűszerpaprikát, és felöntöm vízzel. Eresztjük nyugodtan bőlére, ugyanis a tarhonya is ebben fog majd megfülni, ami meg majd jó sok vizet szív magába. Fel is forrt, most sózom, borsozom, aztán fedő alatt addig főzöm, amíg olyan 3/4 meg nem puhul a hús. És amíg puhul, addig elkészítem a kolbász morzsát, ugyanis az is lesz hozzá. Most a kolbászt vagy a szalámit azt egy picit szárítjuk, és a zsírját azt nem öntjük ki, mert még szükségünk lesz rá, ugyanis a tarhonyát abban fogjuk előpirítani. Olyan ügyes vagy, Zsolti. Köszi. La vonde Sofiré. Áprilisban aréna. Ott tala, csak nem velem. Gyönyörűen lepirult a tarhonya, most szépen hozzáadjuk ide a, pörköltek nem nevezném, ide. Így. Most pedig szépen lefedjük, a kolbászmorzsát pedig lezúzom. Das ist kolbászmorzsa. Eljött a pillanat, amikor tálalunk, vagyis én. Így készül Eisleréknél a tarhonyás hús, remélem meghoztam hozzá a kedveteket, készítsd el, kövess be, engem meg hagyjál enni. Ó.